Vezér Szörényi László, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Bankinformatikai szakember, ezt jól mondom? Igen, helyesen. És azt olvastam, hogy 5 évig volt a Deutsche Bank tanácsadója, de most megint a saját honlapjukon azt olvasom, hogy a német kormány bankjának tanácsadója, illetve a bank főkönyvét vezeti. Nem vezetem. Nem. Ez van kiírva a honlapra. Nem vezetem, azt helytelen. Mert innen nem lehet azt vezetni. Hát nem innen vezetem, én Németországban élek, és ott is dolgozom, és az úgynevezett KfW Bankengruppe, ami a német kormánynak a bankja, ennek a főkönyvét én javítgatom, én az átutalásokat én csinálom többek közt, és minden, ami ezzel probléma, illetve gond adódik, azt én oldom meg. Na most egyébként erről szabad beszélni, részletesen, mert nem ez részletesen természetesen nem, mert ez banktitkot jelent. Ja, akkor ugorjunk, és beszéljünk arról, amiért hívtuk. Tudnélik, ön azt szeretné, azon van, hogy terjedjen el a helyi pénz. És most rendeznek is erről egy konferenciát július 20-án? Nem, 9-én és 10-én itt Budapesten, és az a cél, hogy legyen kettős pénzrendszer. Ezt jól értem? Ez van meghirdetve a konferencia céljául. Igen, ez lenne a célja, ez nagyon jó lenne. A kettős pénzrendszer tulajdonképpen nem kettős, duális pénzrendszernek hívjuk. Ez azt jelenti, hogy magába foglalja... Én csak lefordítottam a duális igen. Igen, magába foglalja a jelenlegi hagyományos pénzrendszert kiegészítő pénzekkel együtt. De általában azt szokták mondani, hogy a kettős pénzrendszer az válságjelenség. Nem feltétlenül, mert például megnézzük Svájcot, ott is kettős pénzrendszer van, és Svájc azért nincsen válságban, nem mondhatjuk, hogy éppen válságban lenne. Valóban voltak olyan időszakok a történelem folyamán, amikor kettős, hármas, akárhányos pénzrendszer létezett, sőt, hát ugye a múlt előtti században, Amerikában több száz pénzrendszer létezett, ugye ez csak a 19. századtól most megint, azt hiszem, hogy Utah államban vezetik be az aranyat például. Igen, elszámoló, nem csak Utah, hanem Dél-Karolina, meg összesen 11 államba fogják bevezetni az aranyat, mint elszámolási eszközt. Na most te mi értelme van a helyi pénznek? Ugye egyről tudunk, hogy Győrött is szó volt róla, de a kék frank Sopronban ugye ez most nagyon híres. Igen. Ez valamennyire működik is. Ez gyakorlatilag egy utalvány, nem? Ez nem igazi pénz. Igen, ez nem pénz, hanem pénz helyettesítő. Amit mi pénznek nevezünk, vagy pénznek gondolunk, sokszor az csak közgazdasági értelemben vett pénz. A jogi értelemben vett pénz, az természetesen az a forint, ami különben készpénz, de a pénz helyettesítők azok tökéletesen betörtik a pénznek a közgazdasági fogalmát, illetve... Na de azt is nekem mondani, hogy miért jó az, ha vannak helyi pénzek? Több pénzt teremtünk. Ha több pénzt teremtünk, akkor nem inflációt csinálunk? Nem, mert jelenleg Magyarországon pénzhiány van, sőt. Nekem, de úgy összességében is? Általában a legtöbb, de összességében is pénzhiány van, illetve a pénz nem úgy oszlik el a gazdaságban, ahogy mondjuk igazságos lenne. Na hát jó, hát ez igazságosságot tud teremteni? Igen. Hogy? Illetve igazságosabbat. Ugyanis itt arról lenne szó, hogy egy közösség teremti a pénzt. A lényege az egésznek a pénz teremtése. Ezt nem tudom, ön tudja, de a pénz teremtéssel készül, illetve hát hitelezés folyamán készül a pénz, ez az úgynevezett számlapénz, és ezt a kereskedelmi bankok végzik, illetve létezik a jegybank. De azoknak szabályaik vannak, nem képezhetnek akármennyi pénzt. Akármennyit nem. Na, de a helyi pénzben mik a szabályok? Természetesen ott is hasonló szabályok vannak, de a különbség az az, hogy nem egy bank végzi, hanem maga a közösség. És ezáltal lényegesen olcsóbb pénz jön létre, mint amit a bank kínál. Ugye jelenleg a bank drágán, ugye kereskedelmi bank 10-15-20%-ért kínálja a pénzt. De azok nem csinál akármennyi pénzt, persze van, amikor rosszul működik és túl sokat csinál. Hát olyan is van. De nem csinál akármennyit, és amögött valaminek lenni kell. A közösség, amit kibocsát pénzhelyettesítőt, amögött mi van? Azok mögött a közösség által, tehát hogyha a közösség egy termelő közösség, akkor mögötte levő termék
termékek, illetve szolgáltatások. Emiatt a fedezet, amit úgy hívunk, hogy reál fedezet, 100%-os is lehet szemben a mostani pénzrendszerekkel, ahol tulajdonképpen csak jogi fedezet létezik, gazdasági fedezet rendkívül kevés, kivéve a svájci frankot, ami mögött 25% körülbelül. 25% az aranyfedezet, illetve a dollár, ami mögött szintén 4-5% van, inkább 4, mint 5, és az összes többi mögött sokkal, de sokkal kevesebb reál gazdasági fedezet van. Ezzel szemben egy helyi pénznél 100%-os lenne a fedezet. Tehát ő kibocsátja a helyi közösség az utalványokat, és ezzel elkezdi fölpörgetni a helyi gazdaságot? Pontosan erről van szó. És mivel hogy a helyi gazdaságból ezt a pénzt nem lehet kivonni, ezért az a helyi gazdaságban marad, és ott erősíti a lokalitást, illetve a lokális gazdaságot, szemben a globális gazdasággal. Pont ez lenne a lényeg. Na, megnézzük majd, hogy mikor meg lesz a konferencia, július 9-én, 10-én, akkor még erre visszatérünk. Köszönöm szépen, hogy eljött. Nagyon szívesen.